Good evening, everyone. Jó estét kívánok mindenkinek! Same like before, take energy from the sky and keep your hand like this and wish to have energy from the universe. Mint általában emeljétek fel kezeiteket, és kérjünk energiát az univerzumból. Sambhala sattakaya kapparukka sannibang deva brahma chappadahi sevitappadang bujang ghor matta kunj roruke sarinutang tang namami buddhamut mantiloka nayakang. Sadhu, sadhu, sadhu. Get power from around you. Most pedig a körülöttünk lévő térből kérjünk energiát. Indranila patanta seta kanda bhasurang sattunetta pankajahi pujitanga sadatang aggabodhinama vama devarukka sannibhang tang visala bodhi padapang namami sambhada. Sadhu, sadhu, sadhu. Now touch the earth and get power from the earth. Most pedig boruljunk le, és kérjünk energiát a földtől. Yo vadatang pavaro manu Jesu Sákjamuni bhagava katakincho paragato balaviriya samangi tang sugatang sara naktamupemi ragavira gamane jamasokang dhammasang kata mampatikulang madhuramimang pagunang suvibhatang dhammamimang sara naktamu pemi yatta chadin namahapala mahu chatusu sucesu purisa yogesu attacapung galadamma masase sanghamimang sara naktamu pemi. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you so much for everyone. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy itt vagytok velem. And today also I would like to continue Lord Buddha's lifestyle. It is not similar to any other person. Most szeretném folytatni az előadásomat Buddha életével, életmódjával, amely nem olyan élet, mint akárki más ember élete. And many of details last time I teach you, and also Professor Karma, and he also explained about that also. But some of them
we have to understand more than that. Nagyon sok részletet már a múlt alkalommal elmagyaráztam, és Karma professzor is beszélt sok mindenről, és hát most ezt szeretnénk folytatni, és más dolgokat is elmondani. Because Lord Buddha's baby Buddha, we can call baby Buddha, but he is a princess. But first time his father bowed to him. It is a special event time. Na most Buddháról, a gyermekkoráról beszélünk, sőt a csecsemőkoráról, amikor az első alkalommal az édesapja meghajolt előtte tisztelete kimutatásával. And already this situation explained by the professor also, but at that time I would like to little bit explain about that, little bit more. Erről már a professzor úr is beszélt a múltkor, de én még szeretném továbbvinni és egy kicsit jobban elmagyarázni ezeket a dolgokat. Because when the baby born in the world and after then, asita meaning Suddhodana, King Siddhodana's teacher. Ugye akkor, mikor a gyermek megszületett, Suddhodanának volt egy tanára, egy tanítója. He came to see the baby. At that time, he tried to carry on the baby, but he couldn't. És mikor tehát megszületett a gyermek, akkor az édesapja, Suddhodana tanítója eljött, meg akarta nézni a gyermeket, meg akarta fogni a gyermeket, megölelni, de ezt nem tudta megtenni. And at that time, his right leg was lift up. Because normally, right leg lift up meaning it is a kind of spiritual people. A gyermeknek ekkor a jobb lába felemelkedett, és ez azt jelzi általában, hogy egy spirituális tanító lesz ebből a gyermekből. And today also Hindu, any other group, Buddhist, and many people believing, if any babies, when we go and visit them first time, when they lift up their right leg up, meaning they will be kind of spiritual people, at least monk. Ma is sokan ezt gondolják, hinduk, buddhisták és mások is, hogyha gyermekhez mennek látogatóba első alkalommal, és a jobb lábát felemeli, vagy felemelkedik a jobb lába, akkor ez azt jelzi, hogy spirituális tanító lesz, vagy legalábbis szerzetes lesz. And at that time, quickly, Asita teacher quickly stand up and bow to him. És akkor ez a tanító, Asita, meghajolt a gyermek előtt. And that is the first time his baby Buddha's father, Suddhodana, king of the Siddhodana, also bowed to the son. Is the first time with his father. És akkor az édesapa is, tehát a király, Suddhodana, a gyermek Buddha édesapja, szintén első alkalommal meghajolt a fia előtt. That's why in the Kundalini system and Hindu and Buddhist, everybody believing, right side, it is the most important leg or hand when they are using for them. It will be very, very important. Most is azt hiszik a kundaliniben, a hinduizmusban, a buddhizmusban is, hogyha
hogy nagyon fontos a jobb oldal, tehát a jobb láb vagy a jobb kéz, és ez nagyon fontos személyiséget jelent. But in this world, but many artists, they are using left hand. De ebben a világban nagyon sok művész a bal kezét használja. Okay, anyway, and 7 years old he was practiced the meditation in the paddy field area, and second time father bowed to him with that time. Last time I told. Tehát már a múltkor is elmeséltem, hogy 7 éves korában már meditált a gyermek, és aztán az apja egy második alkalommal is meghajolt előtte. After that, actually, he was grow up with the friends and everyone very well, and very kind person, kind child. És felnőtt a gyermek, egy nagyon kedves gyerekké nőtt, a barátaival együtt. And when he was 16 years old, at that time he got a very good relationship with Yasodhara, Rahula Mata. 16 éves volt, amikor ugye Yasodharával került nagyon jó kapcsolatba. But at right now, maybe you can say complain, oh, Lord Buddha also get married not in his real age time. És akkor most azt mondhatjátok, hogy hát Buddha tehát ilyen korán ugye nősült, meg ez nem a megfelelő időpont a házasságra. Actually, today also in India have like this marriage system many places. Indiában ma is létezik nagyon sok helyen ez a házassági rendszer. I think 1995 or 97, I don't remember exactly date. I went also one of the marriage ceremony. Én 1995-ben vagy 97-ben, már nem emlékszem pontosan, részt vettem egy házassági ceremónián. That girl was 9 years old, boy was 11 years old. A lány, a kislány 9 éves volt, a fiú pedig 11 éves. At that time actually it is a marriage ceremony, but right now we can call like engagement. Ugye házassági ceremóniának hívjuk, de inkább jobb lenne ezt egyfajta eljegyzésnek vagy elkötelezettségnek nevezni. Because in India and many Asian other countries also, some area still they have some kind of traditional system like that way. But not in Sri Lanka. Mert Indiában és más ázsiai országokban, de Sri Lankán nem, van egy ilyen hagyomány a házasságot illetően. Anyway, and our Siddhartha, meaning Buddha, he got married also when he was 16 years old. Tehát Buddha, Siddhartha 16 éves korában megnősült. And he had three kind of palace. Háromféle palotája volt. Ramya, Suramya, Subha. That is meaning winter season, summer season, and what is called other season? Middle of that. Tehát volt egy téli palotája, egy nyári palotája, és a kettő között is volt egy. Yes, we call Ramya, Suramya, Subha. Ez a három elnevezése a palotáknak.
At that time, his father already clean and clear everywhere when he is visiting. Az apja mindenhol mindent kitakarított, megtisztított, amikor meglátogatta őt. But one day, when he traveled into the park, he saw one person who is sick. De amikor egy nap kiment a parkba, akkor látott egy beteg embert. Yeah. And also, at that time he just thinking and asking, oh, what happened to him? He's a sick. Then what is the meaning of sick? That is meaning not health condition good. És akkor ugye azt kérdezte, hogy hát ez egy beteg ember, mit jelent a betegség? Hát a betegség azt jelenti, hogy nincs jó egészségi kondícióban. And he just thinking about that and he came back to the palace. Ezen elkezdett gondolkodni, aztán visszament a palotába. And again when he went to the park, he saw the very old man. At the, És akkor másodszorra megint kiment a parkba, és akkor ott látott egy nagyon öreg embert. At that time he is thinking, oh, what is happened to him? That is meaning we will be old one day. És akkor megint csak azt kérdezte, hogy hát mi történt ezzel az emberrel? Hát akkor mi mindnyájan öregek leszünk egy nap. At that day also, he was very upset and he doesn't want to play in the park. He came back to the palace. És akkor nagyon elszomorodott, nem akart már ott maradni és játszani a parkban, hanem visszament a palotába. And third day, when he went to over there, and he saw dead people, died people. És akkor a harmadik nap megint csak kiment, és akkor halottakat látott. At that time he thought, oh, one day we will be die also. És akkor megint csak elgondolkodott, és azt mondta, ó, hát akkor egy nap mi mindnyájan meg fogunk halni. Before he did not understand all the situation, what is going on the world. Hát régebben ő nem is tudta és értette, hogy mi is történik a világban. Mi ez mind, amit lát. And he is thinking about that. And the fourth time, when he went to the that park, at that time he saw like a monk, a spiritual teacher. És akkor egy negyedszerre megint csak kiment a parkba, és látott egy szerzetest, egy spirituális tanítót. His assistant was Chan, and he asked Chan, who is that person? Oh, he is a spiritual teacher. He tried to find out the free from the suffering in this world. És akkor a segítője Csangát megkérdezte, hogy ki ez a spirituális tanító. Hát az, aki megpróbál ezen világ szenvedéseitől megszabadulni. This four kind of situation we called Satara Pera Nimiti. That is meaning four kind of vision he looked. És ezt a négy helyzetet nevezzük a Buddha négy különböző látomásának, vagy víziójának. And the last day, when he saw that spiritual teacher and came back to home, little bit late at night. És az utolsó nap, amikor találkozott ezzel a spirituális tanítóval, akkor egy kicsit később ment haza a palotába, hát már éjszaka volt. At that time, and his father and other people make a program like a dancing, singing, like that program, make him happy.
in the palace. És akkor a palotában az édesapja és ott mások megszerveztek számára egy programot, táncosokkal, zenével, hogy boldogá tegyék őt. But he did not have much interest into watch that, and he just slept De one outside. nem igazán érdekelte őt mindez, nem nézte meg ezt a programot, műsort, és inkább lefeküdt aludni. And the midnight, when he wake up, he saw, oh, the dancers, all the ladies, and they are doing makeup, everything look like it's very beautiful. But at night, they are having tear and no makeup and oh, too much dirty. És akkor ugye azt látta, hogy azok a hölgyek, táncosok, szereplők, akik olyan csodálatosak voltak, kisminkelve, kifestve, gyönyörűen, hát az éjszaka már nagyon rosszul néztek ki, lefolyt róluk a smink. Yeah, it is explaining like this, but no need to translate. I will just saying that word, okay? Indunil perandu digunet dekelvare dan kab kandulu galming had nisal kare. That is meaning, before their eyes look like a lily, but right now it is totally damaged and very dirty. Ez azt jelentette, hogy a program, a műsor során még a hölgyeknek a szeme olyan szép volt, mint a liliom kifestve, viszont ezután már lefolyt a smink, és teljesen koszos volt a szemük. And also, same day, because that same day, when he was in the park, he got some news also. Rahulek upanna vemmakut atyona. That is meaning he got the son. That news also he got in the park. His son. Yes, Rahul. És még az utolsó nap, amikor kiment a parkba, hát akkor ugye a fia is megszületett, Rahula. And that mind also he got understand, and when he wake up, oh, that look like angels, they dancing and singing everything, but right now they are look like devil. És akkor továbbra is ugye felébredt az alvás közben, és ezek a táncosok, zenészek mind úgy gondolta, hogy a műsorok alatt olyanok voltak, mint az angyalok, most pedig mind úgy néznek ki, mint az ördögök. At that time he got the feeling, Kelesakasita yodami mejivitaya kere. That is meaning, how can I live like this? I must leave from the palace. És mindezután elgondolkozott, és azt mondta, hogy élhetek én így. És ezután elhagyta a palotát. And after that he called his very good friend and very good security. His name is Channa. He called him to, okay, come and prepare my horse to go out. És akkor hívta a jó barátját és a Csangrát, és azt mondta neki, na jó, akkor most készítsd fel a lovamat, és elindulunk.
And but before leave from the palace, he would like to see his son. De mielőtt elment a palotából, még akarta látni a fiát. At that time, son slept with mommy, but mommy keeping her right hand on baby's body. That's why he cannot touch or anything, only just look at and went out. Tehát mielőtt elment, meg akarta nézni a fiát, és amikor bement a helyiségbe, azt látta, hogy a felesége átöleli a jobb oldalával a gyermeket, és ő egész egyszerűen nem tudott hozzáférni, tehát csak ránézett, és el is ment. At this time, actually, many people can complain, oh, he is not the good father, he never love for the child, something like that way. És akkor sokan azt mondhatják, ugye, hogy ó, hát nem volt jó apa a gyermekével, és hát hasonló gondolatokkal élhetnek. It is not the correct, because he loved for all the human being, live being. That's why he did not select in his own baby also. De ez nem korrekt gondolkodásmód, ugyanis ő az egész emberiséget szerette, mindenkit beleértve a saját gyermekét is. And the midnight, Asala, and Asala meaning April full moon day, he just left from the palace. És akkor egy teliholdas áprilisi éjszakán elhagyta a palotát. And he left with the Kantaka meaning that horse name, Channa is his friend's name. És akkor a Kantakával, ugye ez a lovának a neve, és a Csangával, a lovasával elindultak. Yeah, and in the Buddhist history saying, he jumped over the one river, Anoma. És a buddhista tanítások azt mondják, hogy átugrott a lovával egy folyót. But geographically, Anoma is not in his opposite side actually. It is like Anoma is totally different direction. A másik oldal, vagy a másik partra jutott, és egy másik irányba indult el. I don't want to argue about that, but when Lord Buddha Siddhartha Gautama coming from his palace, and the first he will see the Neranjana. That river name is Neranjana, not Anoma. Anoma is totally different other direction. Tehát amikor elhagyta Buddha a palotát, akkor egy folyó felé indult. Egyesek úgy tartják, hogy ez egy másik folyó volt. But history saying he jumped over the Anoma. I don't know how it was happened. I don't know. Egyesek úgy tartják, hogy az Anoma folyó átment, tehát átugrott a lovával. But Anoma river is actually kind of deep river and too much water and can jump also. But today also I don't know how it was happen like that way. Az Anoma folyó egy elég mély folyó, nagyon sok víz van benne, úgyhogy nem is igazán tudom, hogy történhetett ez, hogy ezt át tudta ugrani így a lovával. But
jump over the Niranjana, it is very easy because today also Niranjana river wide almost 500 meters. That much wide. A másik folyó, a Niranjana, az pedig hát szintén egy elég tág folyó, széles folyó. But April, May, June, July, meaning no much water. Water line is very little. De általában április, május, június, júliusban nagyon alacsony a víz ezekben a folyókban. Not only horse, we can also jump over the water. Tehát nem csak egy lóval lehet átugrani rajta, hanem mi magunk is át tudunk ugrani a folyón egyik partról a másikra. Okay, don't think about that too much because it is my idea and when I was over there I just checking like that. That's why I just saying like this. Don't think about that, okay? Tehát erről nem kell most sokat elgondolkodni. Én ezt ellenőriztem, úgymond, mikor ott voltam, megnéztem, de ezzel most ne foglalkozunk. And after that he stopped in the close to the Anoma river and he just take his saw and cut his hair and put into the sky. És akkor, amikor ott volt az Anoma folyónál, akkor elővette a kardját, levágta a haját, és feldobta az ég felé, a levegőbe. When he put his hair to he just wished, if I will be Buddha, never come down this hair, it will be hold up. És akkor azt gondolta, hogy ha én egyszer buddhává válok, akkor ez a haj fent marad, soha nem fog visszaszállni rám. Take out all the clothes as a prince. Take all the clothes out as a prince and give to his friend Channa. És akkor a ruháit is levette, és a barátjának, a lovasának, Csangának odatta. But at that time, that Kantaka, meaning horse, looking and watching everything, what is going on. És akkor a lova, Kantaka mindent figyelt, mindent látott, hogy mi is történik. He understood today Siddhartha princess never go back with me to the back to palace. És akkor megértette a lovasa is, hogy Siddhartha soha nem fog velem visszajönni a palotába. At that time we can say like this. Siduven siyalu then again siyalu vita kumarun noyena vaganavatat medura vita uhulagat no hai ki adhas hangum pita kantakamiya giya papu vehi darunu vata. That is saying, and he just saw this prince never go back to again palace. That's why he was very, very upset and sick, and he got the heart attack and dead same place. Tehát a barátja, Csanga, nagyon szomorú volt, megértette azt, hogy soha többé nem fog a herceg visszamenni vele a palotába, rosszul lett, és egy szívrohamot kapott, és meghalt. Yeah, and also it is miracle situation happen
Because when he take out all the palace and the princess clothes out, at that time, one of the god take a robe and came back and offered to him. To whom? To princess, to Buddha. És akkor, mikor levette a ruháit Buddha, akkor lejött egy istenség, és adott neki egyfajta köntöst, és tehát odaadta a Buddhának. Oh, Buddhist history saying like this. Kappa kesum kadulu ahasata visikara lanne sahampati siuru arang deranata enne in pasu budu himiyan gata siuru daranne ein apeloturu budu guna vadaminne. When he cut the hair and put the hair arm, at that time God will take everything and another God take all the robes and come back to the earth and offer to him. Tehát ez egy szerzetesi ruhaszerű volt, és amikor a haját levágta, feldobta az ég felé, azt is elkapta egy másik istenség. After that, horse already dead, but Channa take that soul and the clothes, everything, and keeping, and went back to the palace and say this is story. Jó, tehát akkor javítunk abban, hogy a lova lett rosszul, kapott szívrohamot és meghalt, viszont a társa összeszedte a ruháit és visszavitte a palotába. And after our Siddhartha Gautama Bodhisattva, Buddha, meaning Bodhisattva, and he just went out and tried to find out who is the best teacher for him to learn about the enlightenment. És akkor Buddha, Bodhisattva elindult, hogy megkeresse, ki lesz számára a legjobb tanító, ki megtaníthatja a megvilágosodást. And first time he went teacher Alar Kalama. His name is Alar Kalama. És akkor először volt egy tanító, Alar Karam, and second he went to Uddaka Ramaputta. I think last teaching professor already explained about this. This Alara Kalama, Uddaka Ramaputta, both of them actually great teachers. És aztán volt egy második tanítója, és mind a kettő nagyon nagy tanítók voltak. They have a Manomaniti meditation system power. Manomaniti meditation power. Volt egy meditációs rendszerük, amit tanítottak. Because they can fly in the sky and they can do miracle something also at this time. Ezek csodatevő szerzetesek voltak, tanítók, mellesleg repülni is tudtak, tehát repülő szerzetesek voltak. Our Siddhartha Gautama, before Buddha, he just went and learned their technique also. Siddhartha Gautama mielőtt Buddhává vált, tehát megtanulta a különböző módszereiket. But finally he understood this is not the real way to attain to nirvana. De akkor megértette, hogy ezzel nem fogja elérni a nirvánát, ez nem a valódi módja az elérésének. After that he left from them. És akkor ott hagyta a tanítókat. He tried to find out by himself
many other different way. És akkor egymagában próbálta a különböző módozatokat megtalálni. And today also, if anyone go to the Buddha Gaya and that mountain area, they can see he used to stay very narrow and very small cave and practice meditation. És akkor elérkezett egy hegyvidékes területre, ahol egy kis barlangban gyakorolta a meditációt. By the word, he never say that teachers are good or bad or anything. He never say anything, but through his character, he teach to the others. They are good, but it is not the perfect way to be success in our life. Mellesleg ő soha nem mondta a tanítóiról, hogy jók vagy rosszak, ő gyakorolta a tanítást, és úgy gondolta, hogy a sikeres életet kell elérnie. Because that teaches practicing dhyana. Dhyana meaning in this life they can do many miracles, many things. Ezek a tanítók a dhyanát gyakorolták, ugye azt jelenti, hogy ebben az életben nagyon sok csodát lehet tenni. But in the reincarnation, they couldn't do same like this time. De a reinkarnációban nem lehet ugyanazt megtenni, mint a mostani életben. But our Lord Buddha tried to find out end of the birth. End of the birth. De Buddha ugye a születés végéről beszélt. Because if we born in this world, all the problem. If we can stop, burn anymore, that is the real free from the suffering. Ugye Buddha azt mondta, hogy ugye itt ebben a világban, ha megszületünk, akkor nagyon sok problémánk lesz. Viszont az újraszületés kapcsán elképzelhető az, hogy minden szenvedésünktől megszabadulunk. Today also many monks, they are doing many miracles something, but still, I don't know they did or not, but that Lord Buddha's teaching saying, if they are doing like that miracle something meaning, still they did not find out the nirvana, free from suffering. Még mindig nagyon sok szerzetes tesz csodákat, de Buddha azt mondta, hogy ha csodákat tesznek, akkor az azt jelenti, hogy még nem érték el a nirvánát. And but Lord Buddha always try to find out what is the way to not to burn again. Buddha folyamatosan megpróbálta megtalálni azt, hogy milyen módon lehet nem újra születni többé. We also same thing, because we born in this world, that's why we need food and medicine and many things in this life because of born. If we did not born in this world, nothing. Nálunk ugyanez a mi életünkben a helyzet, ugye mi is világra születünk, szükségünk van élelemre. Okay, teaching time, I teach you Lord Buddha's first word. A múltkor már azt hiszem, hogy elmondtam nektek, mi volt Buddhának az első szava. I will remind you again, and the next teaching time I will teach you after he enlightenment what is his first word. És most emlékeztetnék erre benneteket, aztán a következő alkalommal a tanítás során
el fogom mondani, hogy mi volt az az első szó, amit a megvilágosodása után mondott Buddha. Before enlightenment, his birthday, he said, Aggo hamasmi lokasns jetto hamasmi lokasns setto hamasmi lokasns ayamanti majati nattidhani punabhavoti. This is the first his word before enlightenment. Tehát ezek voltak Buddha első szavai, mi előtt még megvilágosodott. Next teaching I will teach you after enlightenment what is his first word. A következő tanításomban megtanítom nektek azt, hogy a megvilágosodása után mi volt az első szava, vagy mik voltak első szavai. Now I'm going to stop my talking because after me, Professor, Tibetan professor, he is here and he will teach you other story and other some information also. Most itt leállok, mert utána majd egy tibeti professzor fogja az előadását megtartani, ő is sok mindent el fog majd mondani. And wait for that and also listen to him also. He is very intelligent for Buddhism. Várjatok rá, hallgassátok meg, nagyon intelligens dolgokat tud a buddhizmusról elmondani nektek. Okay, praying for you and I say goodbye to everyone today. Most imádkozom értetek, és mindenkitől elköszönök. Rajato va chorato va manussato va amanussato va agito va udakato va pisachato va kanukato va kandagato va nakkattato va janapadarogato va asaddhammato va asangdittito va asampurisato va Chandahatyasya miga gona kukkura ahivichika mani sappadipi acchataraccha manussarakkasasidi nana bhayato va nana rogato va nana upaddavato va arakkhaṃ gannantu dukkha Patntaca nidukkha bhayap patntaca nibbhaya sokap patntaca nisoka hontu sabbe nino sadhu sadhu. Thank you so much. Köszönöm szépen. Thank you much for translation. Now, Buddha life story second one. Just speak a little bit loudly. Loudly, yes. So this one, I will try to reach from baby to
all this Buddha time. Hát a Buddha életéről szeretnék beszélni. And last time I told you that Buddha life story whole is there is 12 deeds, 12. A múlt alkalommal beszéltem nektek arról, hogy 12 cselekedete volt Buddhának az életében. So today I try to translate in English, my broken English. So one by one, the first one is he come from or rebirth from heaven to human, from heaven to human world. This is the first. Ugye, megpróbálom akkor ezeket elmagyarázni egyenként. Először is az első, hogy az égből szállt le az emberi világba. So heaven to human world is the first. The second one is how to pregnant or enter to the mother's womb. A második az, hogy hogyan is került az édesanyja méhébe. And the third one is where or how he birthed. A harmadik a születésével kapcsolatos. And the fourth one is how he enjoyed the playing in the childhood. A negyedik, hogy hogyan játszott, milyen örömmel játszott gyermekkorában. The fifth one is how he enjoyed around his wife or wives. Az ötödik a feleségével vagy a feleségeivel kapcsolatos. And then sixth one is how to he became monk. A hatodik cselekedet, hogy hogyan vált szerzetessé. And the seventh one is how he very ascetic, strict practice. A hetedik az, hogy az aszkétikus gyakorlatai voltak, élete volt. And seventh one is to go to the essence of the Buddha heart, to start to enter to the Buddha knowledge. Következő az, hogy hogyan is tért rá a Buddha útra, a tanításra, tudásra. And then next one is how he overcome the inner and outer evils, conquered. Következő, hogy hogyan győzte le a külső és a belső rosszat. And then next one is how he became enlightened. A következő pedig, hogy hogyan világosodott meg. And then 11th one is teaching. A 11. maga a tanítás. And then 12th one is to pass away, the death. A 12. pedig az elmúlása, a halála. So I'm very happy today I could say this whole in today. So I try to what I missing last time about from these stories. Tehát akkor ezekről akarok ma beszélni, vagyis hát már elkezdtem a múltkor, és most folytatnám ott, amit még nem mondtam el. And this Buddha's life story is it is very interesting, like a child story. It is so I try to tell about the religious way or with legend. A Buddha élete egy kicsit olyan, mint egy gyermektörténet, egyfajta legenda, és ezt próbálom elmondani. And when he want to reborn from heaven to human world, and then many of among his students, they also want to reborn to the human world. This kind of exciting stories. Amikor leszállt az égből az emberi világba,
akkor nagyon sok tanítványa szintén ugyanezt akarta megtenni. So in historical story, many times using like a 500, it means not exactly 500, but it means like a lot, more than some hundreds. So they're using the numbers like 500. So it means some 500 people rebirth same time Buddha come down in the earth. Sőt, ebben az időben vele együtt körülbelül 500-an születtek újra, tehát jöttek le az emberi világba. So some stories now, but they have stories so different, different explanation are there. So what I want to say is here interesting like child stories. So when Siddhartha was born, at that time many humans and animals born the same time. Tehát itt különböző történetek vannak, én ilyen gyermektörténetet szeretnék elmesélni. Siddhartha újraszületésekor, tehát amikor leszállt az emberi világba, akkor vele egy időben többen születtek le. So stories goes like this, always saying 500, it means like a lot number. So it says 500 horse born the baby, 500 cows born the baby, and 500 male child born in the kingdom in the same time. So this kind of some stories are there. Általában ezek a történetek, mesék mindig az 500-as számmal dolgoznak, tehát 500 gyermek volt, 500 állat, például 500 tehén, és más területeken is mindig az 500-at említik. Yes. So this kind of horse and this cows and then human child. So these are why they're born in the same one day. That is the legend is saying because they decided we also want to go in the human world. They're born from the heaven. So this is the story. Tehát, ahogy mondtam, 500 gyermek, 500 tehén, 500 ló, stb. De hát miért mind egy időben? Mert erről már fent döntöttek még az égben, hogy együtt fognak az emberi világba leszállni. And not only that one, same Siddhartha born at that time, same four kingdom prince also born in that same day. Most amikor Siddhartha lejött az emberi világba, akkor vele egy időben, ugyanazon a napon 14 istenség is lett. 4 herceg. 4 herceg is született vele. So every Buddhist belief actually during that day, the day was a special light, a special natural light was happened, and everybody saw that light. És amikor mind ezek újra születtek, vagy lejöttek az égből, akkor egy ilyen speciális fény borított el mindent, és ezt mindenki látta, ezt a fényt. So all four kingdom, everybody's thinking that our king has got born a son. So everybody is proud their own son because of our child born. Then this wonderful lights, special lights out. So everybody was surprised and proud for themselves. Akkor mindenki nagyon büszke volt a 4 királyságban is, hogy megszülettek a hercegek, és ez a nagy fény jelezte mindezt. And one thing last time I was forget that one, during the birth time, also legend says not birth from the under the right hand, mother's right hand, catching the branch and mother's right hand, but he also born with a cloth. It means at least a shawl, a small. It is calling the cloth of the heaven being. So with the cloth born. This is also legend.
Aztán a legenda azt is mondja, amit már részben a múltkor elmondtam, ugye, tehát, hogy az édesanyja jobb oldalából született meg, de ezen kívül egyfajta ruhaszerű, sálszerű ruhában született. Yes. And one also I forget the last time. So when he walked up 7 steps, so at that time where he walked up, the bone, the lotus, this is also legend. Not to let to touch this ordinary earth. És a múltkor elfelejtettem elmondani, hogy amikor a 7 lépcsőfokon felment, akkor azzal egy időben egy lótusz is kinyílt, megszületett. And then in case of the light, this as I remember, when they went home, this father's palace, then the Asita, that holy man, and his nephew was in the, his hermit place, and he also saw something shining, strange light in the palace. So he never got any messenger. He saw that light. So this also a legend. He saw a light, then where he went to see the baby. So there is no messenger at that time. So this also a legend. És akkor a legenda azt is mondja, hogy amikor visszamentek a palotába, akkor az Asita, ez egy szent ember, egy szent tanító, szintén látta ezt a fényt. Semmiféle küldött által nem, hanem maga is ezt a fényt látta. And yes, this Arya also told this very good. I was forget that when he was before he decided to run away, he also saw that these dancers, that dancers, when he woke up, the dancers are sleeping and they are here and there, and he saw very dirty, more than dirty than real life. És ezt már az Arya tanító is elmondta, hogy mielőtt elhagyta a palotát, akkor a Gautama ugye látta ezt a programot, ezt a műsort, ezeket a táncosokat, és aztán azt, hogy mi is a valódi élet. And also now at that the last moment when he was 29 years, the last day or last week, it was very exciting day in the kingdom. Which day? The last, when he was 29, before to run away from the palace. Okay, but which day it was? When he was 29, Yes. the last week to run away, Yes. last day. So that day and night was very exciting day for whole kingdom. Exciting. És akkor, amikor 39 éves korában elhagyta a palotát, 39, you said, 39. 29. Yes. És amikor 29 éves korában elhagyta a palotát, akkor azelőtt hát nagyon mozgalmas, érdekes élet volt a palotában. And when he heard that as this monk says him, when he listening the program, dancing musics, and he can hear two different way. One is here, he heard that those musics are very, very sad story of the samsara. It means the curse of birth, the death, and sickness, and old age, and these he can hear at every samsara, this human and animals, every samsara sufferings he can hear from music. És akkor ebben a zenés, táncos programban látott és hallott nagyon szomorú dolgokat is a szamszárával kapcsolatosan, az életciklusokkal kapcsolatosan, állatokkal, emberekkel kapcsolatosan. Another way, in his dream and his vision from the for whole direction, for all 5 direction, every Buddha is now wake up him. Now you need to run away. You need to stop this luxury life. This kind of he have getting message
from the sky. És akkor az álmaiban, a vízióiban az égtől kapott üzenetet, a buddhák azt mondták neki, hogy el kell hagynia a palotát, el kell mennie. Yes. Then that palace, when I said that, I thought only two palace, Sambhala Winter Palace. If you put third palace, yes, also written. So third place also, this every palace has got three different legs. Két palotáról, vagy három palotáról is beszélnek, a téli, a nyáriról, és egy másikról. Minden palotában megvolt a megfelelő élet. And then a story also saying that leg also, father prepared for his luxury. One leg has got only white lotus, one leg has got only leg. Toe, leg. Leg. The palace, the this leg. So that one full of only white lotus. One has got full of only blue lotus. One has only red lotus. This way he built up for his luxury and so on. So yes. És akkor minden palotához tartozott egy tó, és akkor volt a fehér lótusz a tóban, aztán a másikban a kék lótusz, a harmadikban pedig a piros vagy vörös lótusz. Yes. So now the exciting was in the kingdom that yes, father also make decision. Now you need to crown. I'm an old man. Now you are going to crown, and crown also make decision, and now public have everybody has exalted. Now our prince will play a role, the king of the queen, monarch, universal king. So everybody was with the father, and all these worldly people are hoping now he will be the very great king. They are hoping. That is exciting in the whole kingdom. Most nagyon nagy volt az érdeklődés a palotában az iránt, ugye, hogy a király azt mondta, hogy hát én már öreg vagyok, és téged fogunk megkoronázni, te leszel az új király, és ezt a közvélemény, az emberek is nagyon várták, hogy meg lesz a királyságnak az új királya. And the prince Siddhartha, his inner world is now he enjoyed this young age, childhood, then marriage, luxury, and then married Yashodhara, and then Rahul born, and then this great palace enjoy, and in future to become king of king. This kind of full of he feels these are all an obstacle to such his truth to meditate. Siddhartának ugye megvolt a saját belső világa is, de hát élte a gyermekkorát, aztán megházasodott a Yashodharával, aztán megszületett Rahul a fia, és hát így folyt le az élete, de ő úgy gondolta, hogy mindez számára nem az igazság. Then he again asked that he want to become monk to the parents or father, and father was not accept. És akkor azt mondta az apjának, hogy szerzetes szeretne lenni, de az édesapja ezt nem fogadta el. So now in the not only in the whole kingdom, but in the palace also so many exciting. The father was doubt. Then he put this army guards very strong, not to run away prince. Very more than before. Every gate, the very strong guards put for day and night. És mivel ezt nem engedte számára az apja, az édesapja, hát annak érdekében, hogy nehogy elmenjen a palotából, megerősítette az őrségét,
Istenek katonákat küldött rá, ugye, hogy őrizzék, vigyázzanak rá. So now here one legend I want to explain here. This legend is legend. That was a moonlight night, and door is impossible to close, but with the help of the God and his strong decision, and it was open itself. Door was open itself for him, and then he wake up the Channa, the horse driver Channa, and he led to walk off very forcefully, and then some saying the two horse, but actually the story says in one horse. He was he himself sit, and this his horse, the Channa was back him. So this way they start to run away. A legendák különféle dolgokat mondanak el, én azt mesélem, amely szerint ugye annak ellenére, hogy őrség vigyázott rá, és zárva voltak a kapuk, olyan erős volt a vágya, hogy kimenjen a palotából, hogy egy teliholdas éjszakán a kapuk maguktól kinyíltak, és kiment a csangával, a lovasával, vagy a barátjával, és a lovával, vagy olyan legendák is vannak, amelyek két lóról beszélnek. So then it was a miracle thing, opened the door itself, and the guards, everybody slept by magically, everybody slept, so he can close from the guard also. And then one legend also saying that there's four direction, four Indras. So four Indras carry the horse. The both are riding on the horse. The horse, four four Indra catch and fly away. The fly the horse gate close like a flying. So this kind of legend also there. Aztán a legenda azt is mondja, hogy ez egy csoda volt, hogy a kapu kinyíltak, és hát mint egy négylábú Indra a lovával el tudott szinte száguldani a palotából. So this kind of legends also there, and then he reached to the one of river, and then as we told before that he made his ornament and main clothes only except one cloth. He give back to the Channa, and he sent back with horse to say I'm okay to this kind of stories. És akkor, tehát ahogy elindult, ugye elérkezett egy folyóhoz, és ott levette a ruháit, amelyeket odadott Csangának, hogy a lovával együtt vigye vissza a palotába a ruházatát. And then he searched Then one legend also saying that a person came with the extra holy robe, but that also God came to offer like as a human form, and they exchanged his royal one last cloth he give exchange, and he got so he have now he cut himself. It means he became monk by himself. This is the first monk way. He became monk himself. Aztán van egy másik legenda, amely azt mondja, hogy kicserélte a ruházatát, és leszállta egy isten, vagy tanító, és adott neki egy szerzetesi ruhát, aztán levágta saját maga a haját, és végül is így ő maga tette saját magát szerzetessé. Some who likes the legend, some also legend also saying this one. When he saw the first time this old age man, sick person, dead body, all are also a heavenly being. They play role. Actually, impossible to watch at that time because of the father's order.
But they also, so this cloth also, Indra came to serve him, and he show up old man, which is impossible to see him old age. So this also some story also there. Aztán vannak más történetek, legendák is, azzal kapcsolatosan, ugye, ami elhangzott már, hogy mikor látta a szenvedést, az öregembert, a halottat, a beteget, akkor hát végül is leszálltak az égből Indra is, és segítették őt az elmenetelében. So legend means, so those four sites and then who change extra, they are not real human. So God supporting him to free from his father's order. So this is the legend, yes. Tehát a legenda azt mondja, hogy Istenek segítették őt, nem emberek, abban, hogy elhagyja a palotát és a szüleit, az apját. And then our Sri Lanka monk, he told that this is same this way. The first teacher, he learned the meditation, he proved same. Then he went another one. The another name is another name meaning is who can fly very far. His name is this one. That's why he's very famous. He can fly very far. So that's also this kind of teaching also. So he learned everything at the same master. Aztán az első tanítójától nagyon sok mindent megtanult, ugye például ezt a repülést is, repülő-szerzetesek voltak, ahogy hallottuk, tehát hogy minél gyorsabban, minél messzebbre el tudjon menni, ezt is megtanulta. So now here one point I want to explain is, so this in this three world, so this is desire world, then this heaven, the form world, then formless world. This teaching is to born in heaven, and there's two other heaven. This religion is Buddhism and Hinduism is a common. It is not the Buddhist practice. Tehát a hindu és a buddhista tanokban is itt háromszintű világról beszélnek. Yes, the thing is here, point is, the God believer religion, we cannot explain this meditation this way. It do not exist in this Bible and Quran. But Hinduism and Buddhism, the psychology, how can reduce your desire, and this kind of so many psychological teachings are there. So what I will say is, so Hindus believe that after that those holy men are meditate, then they reach that meditation, they reborn that heaven. So that heaven is, they believe it's moksha. Moksha means nirvana for them. So this is, they also exist. But Buddhists not accept this is not nirvana. This is only a part of the samsara. A buddhisták a szamszáráról beszélnek, a hinduisták a moksáról, a különböző meditációs módszereket nem lehet megmagyarázni mindig, itt a pszichológiát is mindenképpen meg kell említeni, és a különböző istenségek szerepét. Yes. So Hinduism saying moksha means after death you can play or you can get in. Buddhist moksha is not after death. Buddha got moksha or nirvana under the Bodhi tree in this life, and his student also became arhat, means he became before death. He reached to moksha. That is the two different things. Buddhism and Hindu moksha. A hindu és a buddhista moksa két különböző dolog. Ugye Buddha még, tehát megvilágosodott még a halála előtt, a hindu moksa pedig ami a halál után van. Yes, so Hindu moksha means after death you go to one of heaven. Then they believe it lives forever. But in Buddhist impossible. Forever heaven is not exist. Forever hell is not exist. So Buddhist is in that round. A hindu moksa ugye azt jelenti, hogy a halál után
eljut valaki a mennyi egy szintjére, és az örök. A buddhista az pedig nem így gondolkodik. Yes. So then now we will explain. If you go to the when he meditate, he almost not eat. So that is not eating and not drinking. This meditation is not at that time. Siddhartha, he's not only doing, other master also doing at that time. Tehát Siddhartha, amikor ugye elkezdett meditálni, és ezt gyakorolta, akkor szinte nem is evett, nem is ivott, csak meditált. Yeah. Now between that, he cut his hair, and then before he sit to the under the Bodhi tree, to sit without eating 6 years. There is something another one story I want to tell today. Ugye levágta a haját, és akkor elkezdte a meditációt, gyakorolta a bodhi fa alatt, és ezzel kapcsolatosan van egy másik történet. So he cut his hair, and then he start to baking full arms to bake to the street, and he reached another kingdom. It's calling Bimsara, King Bimsara's kingdom. He went to the street to bake. Tehát amikor levágta a haját, akkor elindult és kéregetésből élt, és egy Bimsara nevű királyságba, egy másik királyságba érkezett. So when he walked on the street and baking a worm, and everybody was not believing he's not a ordinary person. He can see by face he's a royal family. So then they found that he is the Siddhartha came from the Kapilvastu kingdom. So they found that message reached the king, Bimsara ear. És az úton, ahogy ment és kéregetett, hát látták az emberek, és amikor a Bimsara királyságba érkezett, akkor is látták, hogy ez nem egy egyszerű ember, látszott az arcán is, hogy királyi ivadék, és megtudták, hogy egy másik királyságból, a Katavalasztukból érkezett. So the king himself went to the Siddhartha place where he was baking. És akkor ennek a királyságnak a királya is elment, felkereste Gautamát, ahol ő kéregetett éppen. So the king asked, you are the Siddhartha, Gautama Siddhartha. So why you are baking? And what's wrong with your kingdom? És so akkor a Bimsara királya megkérdezte tőle, hogy hát te ugye Siddhartha Gautama vagy, hát miért kéregetsz? Mi a probléma a királyságodban? So Bimsara says that, if you have problem with your father or kingdom, please accept in my kingdom, I will give you a very high post. Please accept this one. He offer a post. És a Bimsara királya egy magas pozíciót ajánlott fel neki a királyságában. Because this Bimsara and Siddhartha Fasa have a good connection for long distance. Ugyanis a Bimsara királya és Siddhartha édesapja jó barátok voltak. Then Siddhartha says, thank you for this offering. I'm sorry, I cannot accept your order, and I am going to search truth, and this way, and then king says, okay, this is your wish, then I pray to God to accept, to success your king, and when you success, the success means, Siddhartha always says, I have a question, I need an answer, So when you get that question answer you found, that knowledge, then please come back and teach me the first. So then Siddhartha also says, yes, I promise you. When I found the truth answer, I have a question, that answer I found, then I will promise to teach you.
És akkor Gautama visszautasította a király ajánlatát, és azt mondta, hogy nem, neki el kell mennie, ő keresi az igazságot, nagyon sok kérdése van, amire választ akar találni. És akkor a király azt mondta neki, jó, menjél most el, viszont ha megtalálod a válaszokat, akkor gyere vissza, és mondd el nekem is azokat. And this way they separate, he went away. And now another story I will tell you that why around him these five other practitioners around him. That story also have so many questions. Aztán van egy másik történet, hogy miért volt körülötte 5 másik tanító. Ez is egy kérdés. I learned in Tibetan Buddhism in monastery life 12 years. I learned a lot his teaching, but I never researched his life story. Just I believe. So I have this time I'm very much searching, and every my generation searching what is the Buddha, what is the legend, what is the truth, what is the real place and name and time. So we are searching this time very strong. Én a tibeti buddhizmust és a szerzetesi életben is nagyon sok mindent megtanultam, és folyamatosan keressük a Buddha életével kapcsolatos fontos részleteket. Yes, these five his this young colleagues. Some story very simple saying that they says that we also came from your kingdom and we are hermit. That's why they make connection with him. This is a very simple story. Everybody accept until now this way. Többé-kevésbé mindenki elfogadja ma azt, hogy ugye ez az 5 tanító körülötte, vagy fiatalabb kollégája, 5 remete, szintén ugyanabból a királyságból jöttek. But another story, also a strange way story. They're saying something another way. De más történet pedig másféleképpen magyarázza mindezt. That's also, I think, very true. Because when Siddhartha ran away from the, certainly ran away from the palace, then his father and mother and whole public, and not only his kingdom, another his friends, father's friend kingdom, everybody was worried about his life. Amikor Siddhartha elhagyta a palotát, akkor a szülei, mindenki, az emberek körülötte, mindenki nagyon is aggódtak az életéért. So the story is the another story is saying that he went to the jungle alone, a prince, which never have any experience to live to sleep one night to the jungle. So for that they love very much, respect very much, hope, and now he went away. So for his protect his life, to support his life. So slowly, the father's kingdom sent, slowly, numbered like 300 people sent, and he reject, sent, he reject, sent, he reject. Finally, from the 300, he accept only 3 among the 300. So that's why 3 is there. This is the one story. És akkor van olyan történet is, ami ugye azt mondja, hogy egyedül ment el a palotából Siddhartha, és ugye mivel aggódtak érte az édesapja, küldött utána embereket, őrzőket, 300-at is, és a 300-ból mindössze 3 volt az, akivel tudott lenni. And then this Bhimsara kingdom where he wandering, that king also sent to the jungle when he was practicing. Hold together that 200 they sent to serve with him. So he sent, he reject, he sent, reject. So from the 200 they sent, but from the 200 he accepted only 2. And that's why they are 5. És akkor a Bhimsara királyságból a király szintén küldött mellé embereket, 200-at, és a 200-ból 2 volt az, akit maga mellett tartott. Tehát így lett az 5
kollega vagy tanító, aki vele együtt tanított. So this is a little very good in the scientific reason, because they send to the search to surf, and then they will explain, please listen to your father, must come back, please don't do this way, this your decision is wrong. This they have, they have ignorance their own their worldly life, and their compassion, their respect, they saying this way. But among these three are little bit supporting to the princess. What you're doing is good, but we cannot do like you. Maybe he saw that they have some strong renunciation like himself. So that's why it looks like he accepts this three from the 303 and from the 202. That's why he became, he actually came from his servant, but they have become same, searching the truth. One and Siddhartha is a little senior and respect, and all others around him. This way they are doing that time ascetic practice, not to eating, not to drinking, and so and so. Tehát ezek, akiket küldtek a két király, tehát egyszer 300-at, a másik pedig 200-at köréje, ezek, hogy szolgálják őt, tehát szolgálókat küldtek, akik persze megpróbálták őt meggyőzni arról, hogy menjen vissza, aztán azt mondta, hogy nem, de igen, de nem, és aztán végül a 300-ból 3 egyszer, a 200-ból pedig 2 maradt körülötte ott, és aztán meggyőzte őket, hogy egy aszkétikus életet akar élni, és a meditációt gyakorolni, és a tanításokra próbált válaszolni. So during this practice, he had Siddhartha was a very wise, and he can lead among 6. So this way they live very strong, and then this Siddhartha much more stronger than other people. 6 years more stronger. He make himself suffer, almost to die. That is the point. Siddhartha nagyon bölcs ember volt, és akkor így az 5 másikkal együtt 6-an voltak azok, akik hát együtt gyakorolták a meditációt, a tanokat. So these 5 are also searching. They know around the masters, and Siddhartha also knows. So they themselves searching, and then they are always hoping that, oh, he will get the first realization, then we will learn from him. Hoping. But as you remember, that finally Siddhartha stopped to not eating, and he started to eat, and then they are upset, they are run away. Most egy ideig együtt voltak ők 6-an, aztán Siddhartha elkezdte az aszkétikus életét, hogy nem evett, és hát ez nem igazán felelt meg az 5 másiknak, és egy idő után aztán ott hagyták őt, elmentek tőle. Then he accepted this first rice milk, rice cooked in the milk. So that stories, and then with his father sent to her, and with her there is another servant. So he accepted to eat, and then he meditated, and under the Bodhi tree he became enlightened. This is story as seen before. És akkor egy idő után elkezdett újra enni, és ez úgy kezdte, hogy az apja a palotából küldött egy szolgálóval számára tejben főtt rizst, és ezt elfogadta, ezt ette, és aztán tovább meditált a bodhifa alatt. So Buddha lifetime, the Buddha story, most interesting story is in a very short way, and his mother, father's brother's son, and Rahul, then this horse and horseman
These are very important for his life story. A különböző történetekben az édesapja, az édesanyja, a felesége, a fia, a lova, a lovasa, a barátja, ők mind nagyon fontos szerepet játszanak. And then in the jungle, he got the yellow cloth exchange that person, and then these two masters, and then five his younger colleagues, other colleagues. They are very important human history. Az erdőben azokkal volt együtt, azokkal a kollégáival, akik nagyon fontos szerepet játszottak az életében és a történetében. And then he changed the place to, before go to the under the boot tree, he asked a kusha grass, that grass seller, and that one, and then this rice milk Sujata food offer. She is very important his life story. És mielőtt elkezdett meditálni a bodhifa alatt, ugye, akkor elfogadta a tejben főtt rizs, tehát az élelmet, és ez nagyon fontos szempont volt az életében. So Buddha's life story itself is that Buddha's whole teaching have a little, very nice playing role. Buddha tanításaiban ezek a részletek nagyon fontos szerepet játszanak. So until now, he told that the middle path. So until now he told that we mustn't, to get to know the truth, to meditate, we mustn't let to suffer our body, not to eating, not to drinking. This also not good, and too much luxury also not good. So that middle way teach until now story why he stay in that this 6 years, and then also it is not working, but eat, but not too much eat. So this way then middle path of the behave, that is the teaching whole until now here. A 6 év meditálás során arra jutott, hogy a legfontosabb dolog az a középút. A középúton kell járni. Nem jó az sem, hogyha nem eszünk, nem iszunk, az sem, hogyha túl sokat eszünk, túl sokat iszunk. Tehát a szélsőségek sehol sem jó. Járjunk középúton. So this is in Tibetan saying Nyeshi Tha. This is one age, and Nyeshi Tha and Devasanam Gita. So this way too much suffer led to suffer to practice, and too much joyful luxury pleasure. These two stop to go to the live middle one. That is that his life story teach us this one. A középút a fontos, mert a túl sok szenvedés sem jó, a túl sok öröm, gyönyör hajszolása sem jó, tehát a középút az a fontos. So that's why for the body also we need breakfast, lunch, but not dinner. So this kind of teaching is like nothing, but very, very useful for the health, for the study, for the meditating, for the health. Looks like it's very important teaching. Az is nagyon fontos tanítása, hogy reggelizünk, ebédeljünk, ezek fontos dolgok, viszont már a vacsora nem szükséges. És a meditáció szintén az egyik fontos eleme a tanításnak. So yoga, breathing, there's so many practices are there, but food also very important, because if you eat dinner, so dinner, this our digestion is not working like a daytime. We wake up and we are when we are moving. Hát egészségügyi szempontból, ha este például vacsorázunk, akkor a szervezetünk nem ugyanúgy fog dolgozni, mint mondjuk reggelinél és ebédnél, és hát ez fontos. So that's why if you want, mustn't eat the dinner. If you take a light eat,
if you eat, then you sleep like you mustn't sleep like your stomach down. You put little right side inside, then don't touch the stomach down. Then this way also it working itself. For the health I'm saying. Ugyanis egészségügyi szempontból nagyon fontos, hogy hogyan működik a gyomrunk, hogyan az emésztésünk, ugye, hogyha sokat eszünk például a vacsorára, vagy csak egy nagyon könnyű vacsoránk van, egy kis rizst eszünk, máshogy fog működni a szervezetünk. So thank you for your translation and for the Sambhala and Hendre. We will stop here. Chanza wada cheji shawada jesu yiran kuju so ige wachu setagi chiso tamje zone chanju chengo. Köszönöm szépen a Sambhala központnak is.